Sziasztok! A mai videóban nem csak egy Pink Panda Hole-nal készültem nektek, de ráadásul megnézzük azt is, hogy mit tartalmaz most a Secret Box. Nem is bag, hanem box. Ja, meg a Mystery Bag. Majdnem elfelejtettem. Szóval a Mystery Baget is bontogatunk, újdonságokat is mutatok, meg Secret Boxot is bontogatunk, úgyhogy tartsatok velem! Na hát, hogy is mondjam, tehát, ugye ebben a bagben benne van az aktuális Secret, mi az? Úristen, már annyi Secret Mystery bagizé van, hogy már követni se tudom. Tehát a lényeg, hogy akkor tudsz Secret Baghez, vagy Secret Boxhoz jutni, mikor mi van, hogyha már a vásárlásodat ugye elkezdted, tehát már leadod igazából, tehát a kosárba raktad a termékeket, eldöntötted, hogy most ezt megrendeled, lenyomod a megrendelést, és utána ajánlja fel neked, hogy éppen most van-e Secret Box vagy Bag. Mikor én először rendeltem ilyet, az első körben, mikor volt, arról is csináltam nektek videót, akkor Secret Bag volt, és ez egy kicsit kisebb értékű volt, ami nyilván az is egy nagyon akciós csomag volt, de egy kisebb értékű és kisebb mennyiségű. És ez most egy box, ami nagyobb értékű. Hát a pontos összegekre nem emlékszem, majd ide fogom szerkeszteni szerkesztéskor. De lényeg az, hogy így tudsz Secret Baghez vagy Boxhoz jutni, és ezt előre nem is látod, és nem is tudod kiválasztani, kosárba rakni, vagy promókódot használni hozzá, vagy ilyesmi. A Mystery Bag pedig az, amikor elérsz egy X összegű vásárlást, és akkor ajándékba kérheted egy promóciós kóddal a Mystery Baget Plus-ban. És most azt is meg fogjuk nézni. Na, de nézzük, mik vannak itt a dobozomban. Hát ahhoz képest, hogy van itt egy Secret Bag, egy box, egy Mystery Bag, meg a vásárlásom is, nem is olyan sok minden. A fele a doboznak. Girl Power Mystery Bag. Azt hagyjuk a végére. Ezt ki is veszem. Ebben ugye nem tudom, hogy mi van, majd meg fogjuk látni. Ott a rendelésem. És alatta, most ez komoly. Na várjatok. Ja, nem. Mi? Én ezt most nem értem. Van itt egy ilyen. Ja, úristen, hát ezt elég furán csinálták meg. Össze van keverve a vásárlásom és a Secret Boxnak a tartalma. De egyébként ez most egy drága Secret Box volt. Úgyhogy, na jó, tudjátok mit? Kezdjük onnan, hogy nézzük meg, hogy mit vásároltam. Még ha nehéz is lesz innen kivadászni. Hű, na jó, itt van így minden is. Na nézzük az elsőt. Igazából már lelőttem a poént, már látjátok, de ezt a palettát végül megvásároltam. Az az igazság, hogy a Müller mekes, hólos, mülleres, vlogos, pestes videómban már láthattátok, és swatcholtam is nektek ott helyben a Müllerben ezt a palettát, viszont én eredetileg ezt nem akartam megvásárolni, mert úgy voltam vele, hogy gyönyörű, amúgy. De annyi hasonló ilyen palettám van, hogy nem feltétlenül van erre szükség, vagy nem feltétlenül akartam erre most videót külön keríteni, sort keríteni. Viszont egyébként volt, aki ajánlotta is nekem, hogy mennyire jó, meg hát itt most a Pink Panda rendelésnél tudjátok, hogy a csatornámon hagyomány, hogy mindig, mikor új Mystery Bag jelenik meg, akkor én rendelek a Pink Pandáról, úgyis addigra van egy csomó újdonság. Most viszont nem nagyon volt olyan újdonság, amit máshonnan már ne szereztem volna be, vagy az előző Pink Panda rendeléssel, vagy annyira érdekelt volna. Úgyhogy többek között ez volt az egyik választásom. És akkor nyúljunk már bele, hogy egyébként azért ez itt miket tud. És majd szánok neki egy videót, hogyha érdekel sokatokat. Ha nem érdekel annyira sokatokat, akkor nem biztos, hogy lesz önálló videója. Nem tudom, hogy ez a kollekció mennyire érdekes. Várjatok. Egész ígéretes. Egész ígéretes. Főleg nyárra az ilyen narancsos színek, nem? Ez egész ígéretes.
Na aztán, ami még ehhez a kollekcióhoz tartozik, és akkor itt most bele tudtok így látni egy kicsit egyébként, hogy mik vannak még itt, de próbálom nem annyira megmutatni. Szóval, ez a két dolog is a kollekcióhoz tartozik. Az egyik egy pirosító, aminek nagyon érdekes állaga volt, ahogy így belenyúltam a Müllerben, de mindjárt megnézzük. Egy kicsit ilyen, majdnem olyan korrektoros állagnak éreztem. Nem tudom. Mindjárt kinyitom. Úristen, de nehéz ehhez hozzáférni. Van rajta egy ráragasztott kis, ez az, sikerült. Igen, szóval ez ilyen krémes, de nagyon fura krémes, és kicsit zsíros korrektor, vagy még korrektor, pirosító, nagyon krémes. Már nem biztos, hogy ez annyira tetszik ez az állag egyébként, de majd meg fogjuk próbálni. Tehát úgy krémes, hogy ez a, mintha vajat simogatnál körülbelül. De egyébként meg, itt már jó érzés, ahogy eldolgozom. Ez ilyen cream to powder lehet? Mert itt viszont már olyan sejmessé porossá vált. Hú, nem néztem utána, de majd ide fogom szerkeszteni, hogy ez cream to powder, vagy csak úgy érzem. Tudjátok, amikor így aha, és hirtelen megváltozik az állaga. Na akkor viszont lehet, hogy mégis tetszik. Egyébként szép kis színe van így. Milyen szép füstöt csinált, úgy nem is nagyon örülködtem, de mégis milyen szépen el tudtam dolgozni. Oda se figyeltem konkrétan, nem is azt néztem. Meg egy jó kis tükör is van benne. Hát, hogy mégis tetszik. Ez egyébként színben a Cream to Powder Blush. Néha olyan okosokat tudok mondani, de eltaláltam legalább. Egyébként itt van a hátulján, hogy Cream to... Nem megy ez már nekem. Szóval Cream to Powder Blush. És a színe az, hogy C01 Worth It. Limited Edition Beautiful You kollekció. Ha véletlenül tetszik, irány a Müller vagy a Pink Panda, mert el fog fogyni úgyis. És akkor van hozzá egy ilyen kis szájfény, egyébként ennek nagyon tetszik az állag, és képzeljétek el, mikor megláttam a Pink Pandán, hogy na most ezt fogom megrendelni, akkor elgondolkoztam, hogy de csak a palettát, vagy akarom én ezt a pirosítót, annyira nem tetszett, mikor belenyúltam. Tudjátok? Le akartam magam beszélni egyébként a továbbköltekezésről, de nem jött össze. És képzeljétek el, hogy jó, azt úgy gondoltam, hogy azt csak belerakjuk, mert arra kíváncsi vagyok, meg most a krémtermékek nagyon élik egyébként virágkorukat, hogyha esetleg nem tűnt volna fel valakinek. És itt ez a szájfény. Amikor néztem képeken, azt néztem, hogy hát már annyi szájfényem van, meg narancsos, jó, mondjuk igazából nyárra szerintem ez tök tuti szín, de aztán rákerestem videóra, hogy nézek a kollekcióról valamit, és az egyik német csatornán, amiből egy kukkot nem értek egyébként, mert németet nem nagyon tanultam, lényeg az, hogy fölkente szájára a hölgy ezt, és így sokkal intenzívebb volt, mint ahogy én azt gondoltam volna, de nem próbáltam még, és majd a kollekciót együtt veletek akarom kipróbálni, de minden esetre megmutatom. Most így, meg ide kenjük ki egy kicsit. Az igen. Hát szájfény. Brutál szép, jaj, de szép. Nagyon szép. És milyen tükörfénye van. Látjátok? Na, majd közelebbre megmutatom ezeket is természetesen, de ezek most itt tetszenek. A következő, ami itt van, az két Beriem dolog, amit rendeltem. Soha semmit, azt hiszem, még nem használtam tőlük, viszont ez a kettő nem hagyott nyugodni. Egyáltalán nem hatalmas újdonság, a Pink Pandán újdonság, hogy Freckle
tint is van most már. Ezt tudjátok, micsoda? Műszeplő. De szeplőket tudsz magadnak rajzolni, ha nincs. Amúgy nekem van nyáron még jobban, főleg ha minél többet vagyok a napon. Sose zavart, nem gondolom senkin, hogy zavaró lenne. Én amikor lealapozózok egy vendéget vagy modellt, én sose törekszem arra, hogy a szeplőket eltüntessük. Nem azért, mert most trendi is, hanem úgy egyébként se tartom azt bőrhibának. Szerintem az egy tök jó ilyen egyedi jellemzője valakinek, mint az, hogy milyen színű a szemed. A szeplő, az szerintem nem bőrhiba. Van, akinek viszont kifejezetten tetszik, és szeretne szeplőket, vagy van, akinek férfiként is mondjuk a szeplő a szexi a lányokon, én nem tudom. Van, akit meg persze zavar, nyilván aki szeplős, az általában nem szereti, akinek nincsen, az meg szeretne, tudjátok, mint a göndörhaj, meg a hullámos. Na de lényeg az, hogy ki akartam próbálni, mint poént, hogy hogyan lehet természetes szeplőket csinálni. És ugye, fejjel lefele, és ugye, ki is mondtam, csináltam egy új sorozatot itt a csatornámon, Fura Beauty névvel, és ki fogunk próbálni mindenféle ilyen érdekes, fura, meg nem szokványos smink termékeket és módszereket. Annak az első része az volt, mikor a Lip Injection kipróbáltuk a Too Faced-től, azt az Extreme szájfelpumpáló szájfényt. Ha még nem láttátok, akkor nézzétek meg. Majd ennek keretein belül szeretném ezt a szeplős dolgot is kipróbálni. Nem tudom, hogy így poén kedvéért titeket érdekel-e, hogy mire fogok jutni. Remélem igen, mert szerintem ez poén. De egyébként annyi, hogy olyasmi, mint hogyha egy barna tus lenne majd, hogy nem, csak nyilván az árnyalata olyan, ami szeplőre jobban hajaz, kicsit ilyen melegbarna. Ez egyébként többféle színben kapható, és akkor van ennek egy technikája, ami nem túl bonyolult, hogy hogyan lehet ezt úgy felrakni, hogy szeplőre hasonlítson. Hát én ki akartam próbálni. Én szeretek ilyeneket kipróbálgatni, úgyhogy remélem titeket is érdekel meg ez a sorozat is. Akkor is, ha amúgy eszetek ágával sincsen szeplőt rajzolni magatokra, mert nekem például eszem ágában sincs, főleg, hogy én szeplős vagyok, de mint termék, mint poén, mint smink érdekesség, úgy viszont van kedvem kipróbálni. Na, mit gondoltak, titeket is érdekel így ezzel a szemmel? Kíváncsi lennék, hogy van-e olyan köztetek, akinek nincs szeplője, és mondjuk amúgy szeretne? Van ilyen? Na jó, menjünk tovább. Még egy dolog volt itt a Beriem-től, ami viszont nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szimpi volt képek alapján, de aztán persze élőben még nem láttam. Ez a Jelly High Shine Lip Veneer, és elméletileg ilyen brutál, le van papírozva, várjatok, fóliázva, elméletileg ilyen brutál fényes. Meg ilyen érdekes színe is volt, mint látjátok, ez nem egy ilyen szokványos, hanem lila, vagy nem is tudom. Egyébként Ornate, az a szín neve. Ezt is ki fogjuk majd próbálni. Jó, de gyönyörű vagy. Hát ide nézzetek. És micsoda, ráraktam a szeplőkre, na nem baj, micsoda fénye van ennek. És úristen, ezt a tükörfényt, ezt mostanában lehet nagyon elterjedt ez a fajta fény. Jézus Isten, de gyönyörű. Hogy lehet ilyen fényes valami? Nagyon szép. Nagyon tetszik. Na, ez még jó, hogy megrendeltem. Ebből van egyébként szolidabb, visszafogottabb szín is. Tetszik. És mielőtt tovább mennénk, még egy Beriem termék. Még egy Beriem termék van itt. Ez viszont ilyen double dimension, double ended shadow and liner. Tehát ez magyarul van egy shadow vége, egy eyeshadow vége, gondolom egy liquid eyeshadow, és egy liner vége. De mindjárt ezt is kimondom, megmutatjuk, vagy megmutatom, megnézzük. És kiderül, és gyönyörű színe van már, most látom, vagy legalábbis gondolom, hogy az látszik át a tubusból. A másik meg fehér lenne. Azt hiszem, most nincs is fehér eyelinerem, mert inglatosom volt az AMC-ből, de sok éves, és most már beszáradt, és kidobtam. Nézzük.
Jó, micsoda fénye van ennek is. Azt a mindenit. Jaj, de jó. Az van fény. Az igen, na ezt se bánom. Ez is jó lesz. Igen, és akkor egy fehér. Ez egy mat fehér tus? Hát mondjuk illik hozzá. Megállom, egy kicsit megszárad, és akkor ráhúzzuk. Ups, jaj, ne, hozzáértem a rúzsomhoz. Az azért ciki, mert most egy rúzsteszt videót is csinálok éppen. Ma vettem fel azt is, és csak nap végén akarom megmutatni, hogy milyen eredménnyel zárult. Egyébként még tök jól tart, ez a MAC Logged Kiss Ink rúzs. Na, most már talán, vagy ez nem szárad meg? Mindegy, nem várjuk meg, még nem teljesen száraz, de így. Látszik rajta? Látszik az. Ó, szép fehér. De nem annyira rikító fehér, nézzük csak. Aha, azért annyira nem fehér-fehér, tehát így nem is tudom, hogy ez így tud-e elég érvényesülni a sminken. Kicsit beleolvad. Kicsit olyan áttetsző szürkésé válik. Majd kipróbáljuk, jó? Az is lehet, hogy ezt mind egy videón? Talán, vagy majd nem tudom még. De ki fogjuk próbálni. Na, mi van még itt? A következő, amit szintén mindenképp ki akartam próbálni, ez még mindig saját rendelés, a NYX-től ez az új fajta Blow Glue Non-Sticky Finish. Aj, mindent lejtek. Szóval, őt ki fogjuk próbálni. Ezt hát sajnos nem tudtam megrendelni egy valamilyen, nem tudom pontosan milyen volt a neve, de egy sötét barna, dark brown, akármi árnyalatot szerettem volna, de az ki volt fogyva, az a színárnyalat Pink Pandán, úgyhogy ez sajnos csak egy ilyen medium brown, igen. Ha nem túl vöröses, akkor van esélyem, hogy az én szemöldökömre is jó legyen, mert sokszor az is jó. Így néz ki. A feje ilyen. És akkor igazából ez egy színezett ragasztó gyakorlatilag, a most trendi. Aha, ez még akár jó is lehet nekem összképben. Mert hogy ennek nem kell olyan intenzívnek lennie, ez csak a helyére igazgatja a szálakat igazából, miközben egy kicsit ki is tölti, mert ugye színezett, egy kicsit ráerősít, de ezt is ki fogjuk próbálni. Na és akkor még egy dolog van itt a vásárlásomból, a többi már a bag, a Secret bag, ez pedig ez, amit már láttatok múltkor is tőlem valamelyik haulban, nem is tudom már honnan rendeltem, Notinóról talán, hát gyönyörű, imádom, egyszerűen ezt ajándékba vettem eredetileg másnak, kibírom mondani? Igen. De aztán, ahogy ugye kipróbáltam, meg egyszer felraktam, meg egyszer szvacsoltam, de akkora szerelem lett, olyan gyönyörű kis fénye van, és annyira szép a színe is. Most lehet, hogy nem is annyira látszik. Várjátok. Talán így látszik? Nem tudom, a fénye látszik-e. De annyira szép volt, hogy egyszerűen beleszerettem, nem tudtam kiverni a fejemből, és magamnak is meg akartam szerezni. Gyönyörű. Tényleg gyönyörű. Látok, csak még egyszer, még ide. Kicsit. Igen, itt jobban látszik. Hát látjátok? Nézzük még egy kicsit. Imádom. Nagyon szép. Ezt nem bírtam ki, tehát nagyon szép. Na, így jobban látszik, itt jobban látszik, mint amott. Istenem, gyönyörű vagy! Ez a Cheek Lover Marble Blush, egyébként azt elfelejtettem elmondani, és 010 Dahlia Blossom, szóval ezt már mutattam nektek, de újra itt.
És akkor most tudjátok, mint akkor nézzük meg, hogy mit tartalmaz a Secret Bag. Na, hát akkor igazából itt van a tartalom, most már láttátok, ezt nem tudom másképp kibontani. Aminek annyira nem örülök, az ez. Ezek a kis szív alakú iHeart Revolution-ös highlighterek nekem sose jöttek be annyira nagyon, mert hogy múltkor is, amit kipróbáltam, emlékeztek rá, ilyen kis unikornisos volt. Azt így azonnal le tudtam törölni a kezemről, és én nem igazán bízok ezekben, de nem tudom, hogy mindegyik ilyen-e különben. Mindjárt kibontom, és akkor megnézzük. Meg nekem egyszer volt egy ilyen készletem ezekből a szívecskékből, és nekem az sem vált be. Lehet, hogy pont ez benne is volt, nem is tudom. Ez egyébként Dragon's Heart. Face-re is, meg eye-ra is, tehát akár még egy palettának is tekinthetjük, mert ugye van benne sok szín. Most én ezt egészbe belenyúlok, így összesen. Amúgy milyen szín. Nézzük csak. Jó. Nagyon kis szép. Ezt is kenjük már oda is fel. Ó, milyen jó színei vannak. Itt valamiért jobban tudnak érvényesülni. Meg így. Látjátok? Ha ezt így felraknám, most nem akarom, mert most van rajtam más is, de egyébként ez így szép. Nézzük meg, hogy mennyire könnyen lesöpörhető. Ez jobb. Azért valami maradt ott, és nincs ugye se alapozó, se fixáló, se semmi rajtam. Ezt meg ki fogom próbálni, ez sokkal ígéretesebbnek tűnik nekem, de majd meglátjuk. Egyébként nagyon szépek a színei. Meg az viszont tetszik benne, hogy ugye tudod külön-külön használni a színeket. Az biztos, hogy nem életem highlightere, biztos, hogy nem életem tartósága és minősége, tehát ez biztos. De játszósnak egyébként még nem is olyan rossz. Nem, mint így elsőre. Aztán kiderül. Na aztán, amit úgy is láttok, hogy van itt, az ecsetszet. Hát ez a szokás, azt tudjátok, ez a Mayanis, igen, Mayanisat is teszteltünk már le, ezek nem természetes szőrűek, ezekből az arcecseteket szoktam én esetleg hasznosítani. Ezt így most nem fogom kibontani, meg nem fogom próbálgatni, de rengeteg ecset van benne. Én egyébként egy jó pár ilyet is megtartottam, mert azért vannak benne olyan dolgok, amik használhatóak, meg esetleg olyasmire is, amire azt gondolom, hogy nem használható, különösebben igazából sminkre. Azt meg mondjuk csillámragasztásra, meg ilyesmi megtartottam, de egyébként meg most már ezt biztos nem fogom megtartani. Igazából őt se valószínű. Jó, és akkor nézzük. Hydra Slick Moisture, azt sem tudom ezt a szót kimondani, mert az mi? Ez mi? Úristen. De antájékozott vagyok. Na, körmömet meg leszette a bontogatás. Mármint azt sejtem, hogy krém, de hogy mi az, hogy mát? Miért pont mát? Vagy csak azért, mert gyorsan beszívódik? Hydra Slick. Igazából hidratáló krém. Milyen fura ennek most melyik az alja? Mármint gondolom ez az alja, csak hogy olyan az alja a vékony. Látjátok? Ekkora a kupa, és így néz ki. Úristen. Milyen illat is ez? Segítség! Citrus? Nem tudom. Igazából ezt reggel és este alkalmazd, az van ráírva, hialuronsavas, nem tudom minek van ilyen illata, úristen. Na majd átbogarázom az összetevőket, aztán hát ha rájövök. Olyan egy kicsit, mint valami ajakbalzsam az állaga.
Nem, annál azért lightosabb. Ez is, mint a vaj, belenyúlni. Na jó. Egyébként meg egy viszonylag nagy adag hidratáló krém, tehát ajándék, vagy... Ja, ez nem ajándék volt, várjatok, azért fizettem csak akciósan. Jó, mindegy. Egyébként poén ez a doboz. Jó, és akkor van még egy skin termék van benne, meg egy smink termék itt, és akkor kiürült a dobozom. A skin termék, ez micsoda? Cloud Elixir Dew Serum. Na, viszont ez tök jó, mert akkor kaptál egy szérumot is. De jó állaga van. Ez szép ez a doboz. Szóval kaptál egy szérumot is, meg hozzá egy hidratáló krémet is. Ugye esti rutinnak lemosod a sminket, felrakod a szérumot, rárakod a hidratáló krémet, és megvan a rutin. Úgyhogy egyébként ez egy tök jó kis ajándék. Jój! Ennek finom illata van. Olyan egyszerű, kicsit nem is tudom, valami babakrémre, vagy nem is tudom mire hasonlít. Az illata egyszerű, de finom. Pont attól tetszik, hogy ilyen kis naturális, de jó illata van. És mindkettő ennyi volt beszívódnia. Vagy ki van száradon nagyon a kezem, vagy jó a termék. Ilyen szempontból legalábbis biztosan. Na, hát ez tök jó. Szerintem ez tök jó. Akkor igazából a boxban volt ugye a hidratálókrém, a szérum, az ecsettok, a highlighter, meg még itt van egy rúzs is. Az is egy iHat Revolution-os. Tasty Peach, Soft Peach Liquid Lipstick. Az a neve. Mindjárt. Hát most már a körmömnek mindegy. Körömlaknak. Az lejött, gyorsan kibontom, megnézzük ennek a színét, és aztán áttérünk majd a mystery bagre. Mert hogy még mystery bag is van. Ez meg ilyen színű. Hát ez egy nagyon jó kis nyári szín. Ami most már közeledik, úgyhogy igazából ez is tetszik. Szerintem ez egy jó bag volt. Az ecsetkészlet nekem nem, de egyébként akinek nincs, vagy akinek még kiegészítésre szorul, annak az is jó. Úgyhogy, meg egyébként nagy értéknek nagy érték. Úgyhogy szerintem ez egy jó bag volt, nem? Vagy box, mert ez most box volt, bocsánat. Na de írjátok meg kommentben, hogy ti mit gondoltok, és hogyha esetleg valaki rendelt ilyen cikret boxot, akkor írjátok meg, hogy ugyanez volt-e nektek benne. Na de nézzük meg most a mystery baget. Na nézzük! Egy paletta valami van benne. De azt hagyom a végére. Na nézzük! Először is egy rúzs. Ez a szokásos Essence ilyen rúzs. Szemisany 107-esen pont nincs, egyébként nekem van több ilyenem, és én ezt abszolút pozitívan élem meg, ugyanis eddig mindig más színűt kaptam, és majdnem mindent lejtek. Szóval eddig mindig más színűt kaptam, és ezeket szeretem. Ezek pont arra jók, hogy így rohanós, mindenhez megy, nem bírom kinyitni, nem kell sokat rajta gondolkozni, nem nehéz felrakni, tehát ezek ilyen hagyományos rúzsok, de általában olyan kis, milyen jó szín, de általában nem olyan veszélyesek, mondjuk, na most ez pont a legerősebb, ami eddig nekem volt, mert általában nekem eddig olyanokat küldtek, amik ilyen elég núdok, ez talán egy kicsit mégiscsak veszélyesebb felrakni, de lényeg az, hogy ezek ilyen egyszerű, de nagyszerű rúzsok, és én ezeket szeretem, és
ettől nem vársz csodát, bedobod a táskádba, újra kened, mikor ettél, vagy napközben, és ennyi, tehát ilyen tök egyszerű rúzsok, de szerintem amúgy brutál jó szín. Én nyárra, úristen, most kezd végre, hogy elmúlt március 1, végre láttam már napsütést is, egyébként tök hideg van most nálunk, szóval nem tavaszodik még, de én már érzem, nem tudom, láttátok-e? Mögöttem már lecserélődött cseresznye fára a kis dekorációm, szóval én már érzem, és lényeg az, hogy imádom ezeket tavasztal meg nyáron. Na, aztán mi van még itt? Ez túls, vagy... Dark Blue Eyeliner! Úristen! Hát az Inglottól én kaptam PR ajándékba egy gyönyörű, szép Denim Blue Eyelinert, és imádom, nagyon-nagyon-nagyon szeretem, és megnézzük mindjárt, hogy ez a Vibo milyen. Egyébként a Vibo-nak a fekete $1 Million eyelinerét nagyon szeretem, filces tusát, és ez is $1 Million, úgyhogy valószínűleg ennek is fogom szeretni a fejét. Ennek nagyon örülök. Ó, gyönyörű. Imádom. Ez egy kicsit más árnyalat, mint az Inglotosom. Nagyon jó ennek a feje, könnyű vele, vékony, vastag, precíz, mindenféle vonalat húzni. Úristen, nagyon szép vagy, köszönöm. Egy kicsit ez tintásabb, az Ingloté kifinomultabb színű, hogy őszinte legyek, viszont ez is nagyon szép, és ez is tetszik nekem. Jó, nézzük. Smart Skin Illuminator. Ó, ez, várjátok, így mutatom, ez egy nem termék. 95% natural. Aloe extract és seavaj, aloe kivonat és seavaj van benne. És ez akkor szerintem egy ilyen most divatos. Ó, de kis jó illata van. Hol van? Itt van. Most divatos, ilyen kis fényt ad a bőrnek, gondolom erre rá is tudok alapozni. Tudjátok mit? Fölkenem nagyobb területre. Igen, egy ilyen kis, nagyon kis fényt ad. Hova kenjem, ahol még láthatjuk? Mondjuk így itt. Nézzük csak. Úgy. Mert ez szerintem nem... Az a baj. Body highlighter, jó, akkor ez konkrétan highlighter, de az nem baj, az ilyen illuminátorokat, csak nem annyira intenzív, akár tényleg primernek is felkelheted, vagy belekeverheted az alapozóba, ha szeretnél egy kicsit fényesebb alapozót. Persze nyilván attól függ, hogy mennyire zsíros a bőröd. Meg ezek nagyon tartósak szoktak lenni, bár ezt most nem értem, általában ezek olyanok szoktak lenni, hogy felkened, vársz egy pár másodpercet, és így oda szárad. Ezt viszont nem érzem olyan száraznak, de nem is olyan intenzív. Tudom, ebben most látok fantáziát, nekem tetszenek az ilyen termékek, viszont nem használtam még, ki kéne próbálni, hogy ez pontosan hogy működik, és még egy nem paletta, de nézzétek, milyen szép. Jó, hogy de szép vagy. Ez megy a highlighteremhez, ez Bronzen Highlight, ez jó lesz. Megy a highlighteremhez, ami ilyen namus. Ez olyan. Hopp, nincs rajta por, nincs por a szobámban. Szóval megy a highlighterhez. De így. És ez a highlighter, ez nagyon ütős volt. Nézzük csak meg. Mit láttok? Hopp, jó, az is látszott. Ez egyébként tök olyan, mint a Catrice-nek most, ami kijött bronzosító highlighter együtt, ami a Charlotte Tilbury utánzat. Jaj, de szép vagy. Nagyon szép. És ez kb. Pont ugyanolyan, mint az a Catrice. Illetve nem. Illetve a Catrice sokkal jobb volt. Ennek egy kicsit parfümös szaga van, de nekem nem természetes. Az a Catrice összetevőit tekintve is fantasztikum volt, úgyhogy ez jobban tetszik, de egyébként mint színek, ez is olyan. És ez is szép.
jó, hát akkor ez volt a Mystery Bag, a Secret Bag Box Mystery, nem tudom már melyiknek mi a neve, lassan követni se lehet ezeket. De nekem egyébként most itt tetszett minden. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok mindegyikre használat közben. Írjátok meg, hogy ti mire vagytok kíváncsiak, és hogy mit tartalmazott a ti Mystery Bagetek, mit is tartalmazott az enyém, nézzük át még gyorsan, mert most már azt is elvesztettem a vonalat teljesen. Mi volt még? Segítsetek! Valami még volt. Ja, igen, ez. Hát ez a bag fúj jó. És ráadásul nagyon trendi. Tök trendi dolgok vannak benne. Tehát ez az illuminátor is nagyon tetszik, ez a kék tus is nagyon tetszik, de ez mind nem csak hogy trendi, de ráadásul nagyon jó kihasználható, és a nyárra tök jók. Úgyhogy ez most nagyon tetszik. Nekem általában is úgy szoktak tetszeni, a ritkább az, hogy nem tetszik egyébként a Mystery Bag, mint az, hogy tetsze, vagy mi? Tehát ritkább az, hogy nem tetszik, mint az, hogy tetszik. Tehát általában tetszik. Viszont ez most nagyon. Na de írjátok meg kommentben, hogy ti mit gondoltok róla, és hogy nektek ugyanezeket tartalmazta-e a bagetek, vagy a boxotok, vagy mit rendeltetek Pimpandáról, vagy akármit is, bármit is, mindenre kíváncsi vagyok, és mindenképpen lájkoljátok ezt a videót, kérlek, mert ez nekem nagy segítség, illetve iratkozzatok is fel csatornámra, hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat látni. Én itt vagyok minden hétfő, szerda, péntek és vasárnap, 18 órakor élő chatben is veletek, amikor csak meg tudom oldani, úgyhogy gyertek, mert várlak nagyon sok-sok szeretettel titeket. És akkor legyen csodás napotok. Sziasztok!